nevüket, és egy nagyon-nagyon finom jutalomfalattal társítjuk. A kiskutyák néhány ismétlés után már tudják is, hogy szaladnak, ha a nevüket hallják. És a mai fő témánk az a handling volt, ami nem más, hogy megtanítsuk a kiskutyáknak, hogy megengedje megnézni a fülecskéjét, mancsát, száját, minden testrészét. Minden egyes testrész megérintésekor kap egy jutalomfalatot, és ezzel remekül elő tudjuk készíteni az állatorvosi vizsgálatokat, kozmetikát, bármilyen vizsgálatot. És végül mindig bemutatunk egy-egy új kiegyensúlyozott felnőtt kutyust is a kölyköknek, akikkel tudják tanulni a társas viselkedést, a helyes, nyugodt kommunikációt.